A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei pedagógiai szakszolgálat idén szeptembertől részt vesz a megyében élő rászoruló gyermekek korai fejlesztésében. Ezzel a 0 és 6 év közötti gyerekek speciális fejlesztése már nem csak alapítványi és civil szervezetek által fenntartott intézményekben valósulhat meg, hanem a gyermek lakóhelyéhez legközelebb eső pedagógiai szakszolgálati tagintézményben is. Korai fejlesztés a kemecsei pedagógiai szakszolgálatnál. Ettől a tanévtől már a pedagógiai szakszolgálatok is részt vesznek a gyermekek korai fejlesztésében. Korai fejlesztése azoknak a gyerekeknek van szükségük, akiknek a fejlődése eltér a vele azonos korúakétól. A szakemberek a hátrányok leküzdésére egy tervszerűen felépített fejlesztő programot állítanak össze. Ebben szerepel többek között gyógypedagógiai fejlesztés, tanácsadás és terápiás szolgáltatás is. Korai fejlesztésre szoruló gyermekek diagnosztikájában a védőnőknek van fontos szerepük, mert főképp, ha több fejlődési területen elmarad a gyerek, ez lehet mozgásfejlődés, értelmi fejlődés, hallás és látásfejlődés, beszéd és nyelvi fejlődés, szociális, érzelmi vagy viselkedési fejlődés, akkor időben meg kell kezdeni a fejlesztést. Mindezzel csökkenteni lehet a lemaradást, a gyerekek pedig segítséget kapnak ahhoz is, hogy könnyebben be tudjanak illeszkedni a családba és különböző közösségekbe. Ebben a fejlesztési formában 5 éves koráig vehet részt a gyermek. A témáról bővebben itt a stúdióban beszélgetünk, hogy Gavallér Andrea a vendégem, és Tóth Katalin, Gavallér Andrea a főigazgatója a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei pedagógiai szakszolgálatnak, és Tóth Katalin védőnő a Nyíregyházi Alapellátási Igazgatóságtól érkezett hozzánk. Fontos ez a terület, és újdonság is jelentkezik ettől az évtől, vagy ettől a tanévtől ezen a területen. A legfontosabb az, hogy most már a pedagógiai szakszolgálaton keresztül a különböző tagintézményekben elérhetővé vált a korai fejlesztés. Hát ez egy óriási lépés. Igen, én is azt gondolom, és nagyon nagy örömmel mondhatom, hogy szeptembertől valóban a járásban 13 tagintézményünkben elindult a korai fejlesztés. Igazából 2013-tól a rendeletünk már a pedagógiai szakszolgálatok alapfeladatáként tűzi ki a korai fejlesztést, de szakemberhiányunk, eszközhiányunk, infrastruktúra problémák miatt igazából most szeptemberben tudtuk ezt elkezdeni minden egyes tagintézményben. Milyen támogatást kaptak mindehhez? Tehát itt a személyi állományra gondolok, eszköztámogatásra, mindenre. Igen. A Nyíregyházi Tankerületi Központ fenntartásában működünk, és azt gondolom, hogy ez nagyon nagy előrelépés, hogy a tankerületi központ is látja ennek szükségességét. Ebben a tanévben, szeptemberben új státuszokat kaptunk, kimondottan a korai fejlesztésre. Gyógypedagógusokat és pszichológus kollégákat tudtunk felvenni erre a feladatkörre, illetve volt most egy kis maradványunk az évi költségvetés elszámolásánál, ahol eszközöket is sikerült vásárolnunk. Szép lassan, de folyamatosan azt gondolom, hogy ezek a feltételek is kezdenek már teljesülni. Ki kell építeni ezt a rendszert, tulajdonképpen az egész hálózatot, mert hogy azért is volt ez hiányterület korábban, mert voltak szervezetek, egyesületek, alapítványok, akik felvállalták ezeket a speciális foglalkozásokat, de ők is azzal küzdöttek, hogy nem mindig találtak megfelelő szakembert erre a területre. Hogy állnak ebben a kérdésben? Így van, én azt gondolom, hogy továbbra is a civil szervezetekre nagyon nagy szükségünk van, tehát a megyében az Évfolyész, a Csodavár és a Csigaház, azt gondolom, hogy akik ismertebb szervezetek, és ezt a feladatot régóta ők felvállalták, és azt gondolom, hogy nagyon jó színvonalon csinálják, nekünk együtt kell működnünk, tehát még mindig nincs, azt gondolom, a mi rendszerünkben sem annyi szakember, és az a fajta ellátási színvonal, ami azt mondaná, hogy már nincs rájuk szükség, tehát együttműködünk. Azt gondolom, hogy nagyon sokszor egyeztetünk gyerekek esetében, hogy melyik gyermeket, például a Megyei Szakértői Bizottság hova jelölje ki, mint ellátó intézményt, ahol úgy látjuk, hogy a civil szervezetnél van megfelelő szakember és jobb ellátottság, hogy nyilván ezt a gyermeket odautalja a bizottság.
Ugye azok a szakemberek, akik már korábban is ezen a területen dolgoztak, sokszor elmondták, vagy többször elmondták azt, hogy emelkedik azoknak a gyerekeknek a száma, ahol ilyen speciális fejlesztésekre szükség van, vagy szükség lenne, és akkor itt jön az a nagy kérdés, hogy időben fel kell ismerni azokat a csoportokat, azokat a gyerekeket, ahol szükség van a korai intervencióra. És talán még egy törvényre muszáj utalni, ami tavaly lépett hatályba, és az a gyermekvédelmi törvénynek egy olyan passzusa, ami ugye kimondja azt, hogy a szülőknek kötelező együttműködni a védőnőkkel, megjelenni a státuszvizsgálatokon, a szűrővizsgálatokon, ahol ugye kiderülnek ezek az eltérések, ezek a problémák. Megsűrűsödik akkor a szülőgyerek és a védőnőnek a találkozás száma ez alapján, a törvény alapján is, és az új rendszerben, ugye? Így van, igen. Tehát ugye január 1-től a szűrővizsgálatokon való részvétel kötelező. Szeptember 1-től viszont a 0-7 éves korú gyermekeknek több védőnői szűrővizsgálaton kell részt venniük. A szűrővizsgálatok, kiemelném, hogy mivel kötelezőek, ezért a szülőnek kell gondoskodni arról, hogy ezeken a gyermekek részt tudjanak venni. Tehát ez azt jelenti, hogy ha egy szűrővizsgálaton a szülő nem jelenik meg, és nem jelzi a védőnőnek a távolmaradását, akkor a védőnőnek kötelességet érti bevényes értesítést küldeni erről, az elmaradásról, illetve az új időpontról. Ha ezt követően sem történik meg a szűrővizsgálat, akkor mivel kötelező, ezért hatósági eljárást von maga után, tehát hatóság által ezek a szűrővizsgálatok elrendelhetővé válnak. Azért az nem jellemző, hogy a szülők nem működnek együtt, nyilván vannak olyan esetek is, de az elenyésző. Hogyha pedig együttműködnek és megjelennek ezeken a vizsgálatokon, illetve a védőnői látogatások, mert ugye 0 és 1 éves kor között otthon a családi környezetben találkozik a védőnő a gyermekkel, tehát hogyha ezek megtörténnek, akkor milyen konkrét vizsgálatokon esnek át a gyerekek? Ez talán még nagyon fontos elmondani, hogy a szülő is tudja követni, hogy milyen vizsgálatokról van szó valójában. Így van, tehát a szűrővizsgálatok, amik egy kicsit változtak, bővültek szeptember 1-től, részletesebbek, illetve kibővültek szülői megfigyelésen alapuló kérdőívekkel is. Ennek az a célja, hogy a szülők ismeretei bővüljenek a gyermekeikkel kapcsolatban, illetve segítsék a házi gyermekorvosok, illetve a védőnők munkáját. Abból a célból, hogy az elváltozásokra időben fény derüljön. Tehát ezek a vizsgálatok részletesebbek, több mindenre kiterjednek, illetve a szülőket is bevonjuk ebbe a szűrési folyamatba. Kíváncsi vagyok a védőnő tapasztalatára, illetve a védőnők tapasztalatára, mert azért pedagógusokkal, óvodapedagógusokkal szoktunk beszélgetni, és ők azt mondják, hogy több területen mozgásfejlődésben és beszédfejlődésben vannak a mai gyerekek lemaradva, elmaradva a társaiktól. Igaz ez, jellemző ez? Hát vannak olyanok, igen, inkább a beiskolázás előtt találkozunk mi is, igen, sűrűbben. Hát nem akkor derül ki, de akkor jobban kidomborulnak ezek a problémák, és akkor kezdenek a szülők kapkodni, hogy hova kellene sietni a gyerekkel, illetve hogy mehet-e időbe iskolába, nem mehet időbe. Nagyon fontos, hogy ezeket korán felismerjük, ezeknek a jeleit, illetve a megfelelő irányba, megfelelő szakemberekhez tudjuk mi is irányítani a szülőket, illetve ugye a házi orvos, aki felé nekünk jelzési kötelezettségünk van, hogyha valami elváltozást tapasztalunk, így legtöbb esetben a házi orvos küldi szakemberekhez a gyerekeket. Az egy nagyon nagy kérdés, hogy ezekkel a speciális foglalkozások, a módszerekkel, ezek módszerek is egyben, mennyire hozható be ez a lemaradás, illetve később, amikor az oktatásban már integrációról beszélünk, akkor megtörténhet-e ezeknek a gyerekeknek az integrált oktatása? Mi a tapasztalat erre vonatkozóan is? Nyilván attól függ, hogy milyen típusú sérülésről van szó. Én azt gondolom, hogy ha tényleg nagyon időben megtörténik ennek a felismerése, és ottól az előbb ugye szó volt erről, hogy ezek a kérdőívek, amit a szülő és a védőnő is kitölt, ott például a beszédfejlődésre vonatkozóan is benne lesz, hogy mondjuk egy egyéves gyereknek már mit kellene tudni, és hogyha már egyéves korban úgy tűnik, hogy hoppá, itt van valami fajta lemaradás, és időben elkerül a gyerek akár egy gyógypedagógus vagy logopédus kollégához, vagy úgy tűnik, hogy egy mozgásfejlesztéssel lehet segíteni a beszédfejlődés beindításában, akkor nyilván ott egy sikeres, akár teljesen tünetmentes állapotot is el tudunk érni.
Jellemző-e az, hogy nem csak a gyerekek, hanem utána, amikor egy-egy ilyen diagnózis kiderül, akkor a család is komplex segítségnyújtásra szorul, mert hogy ugye ezt, vagy ezeket a problémákat együttesen kell kezelni, és mennyivel nagyobb könnyebbség az most már a családoknak, hogy fogják tudni azt, hogy hová kell elvinni a gyereket, és hogy járásonként lesz egy olyan központ, ahol megoldást, vagy a problémájukra kezelést találnak tulajdonképpen. Igen, azt gondolom, hogy nagyon fontos a tájékoztatás, és azért is kerül sor most a védőnőkkel, a pedagógiai szakszolgálat és a védőnők fognak egy ilyen fórum keretén belül beszélgetni erről, hogy maga a jelzőrendszer is tisztában legyen azzal, hogy a szülőnek hogyan segíthet, tehát hogy hova küldheti, mi az a lakóhelyéhez legközelebb esőellátó rendszer, ahova fordulhatnak segítségért. Illetve hát nyilván a házi orvosok, mert ahogy beszéltük, hogy a védőnői szűrések eredményét, azt a házi orvosok fogják elvileg megkapni, és igazából még ami nagyon fontos, hogy nekünk a házi orvosokkal is ugyanezt a kapcsolatot ki kell alakítanunk, hogy ők is tudjanak arról, hogy az ő körzetében melyik az a pedagógiai szakszolgálat, vagy esetleg civil szervezet, ahol korai fejlesztés folyik. Na hát nagyon sok mindenről beszélhetnénk még, én úgy gondolom, hogy ehhez az együttműködéshez egy komoly szakmai tartalom is hozzá fog párosulni hamarosan, ha már nem is körvonalazódott még eddig, de hát a szakmusztertan ott lesz szerintem ehhez. Köszönöm szépen, hogy eljöttek hozzánk és beszélgethettünk erről.